Na, hellóztok, itt Jeges Pingvin beszél, és ebben a mai videóban Robloxozni fogunk. Sokan vártátok a Roblox videókat, mert remélem. Itt most, aki nem ismerné ezt a játékot, Blox Fruitozni fogunk. Egy-két questet már csináltam, hogy így belejöjjek a telefonos gameplaybe, még mindig nem a tökéletes, de szerintem egy ilyen elfogadható szinten van. De akkor vágjunk is bele. Aki nem ismerné ezt a játékot, akkor rövid összefoglalót tennék. Igazából a játék lényeg az, hogy grindolni kell. Igazából nem, van 3 tenger, vannak különböző szigetek és minden. Tehát minden szigeten egyre nehezebb ellenfelek várnak, de te is tudsz fejlődni. Szóval igen, vannak ezek a quest giverek, ezek adják a küldetéseket, ezt megcsinálva lesz minden happy. Na, meg üssél már a levegőt, őt üsd. És akkor igen, vannak gyümölcsök, azok képességeket adnak, és így ennyi lenne az összefoglaló. Hát, csináljuk. Ez a kamerarángatózás, ezért van már nagyon kicsi a joystick. Aztán a képességek nem baj. Jó, akkor még 2. És ha ez a videó alatt összegyűjtjük a 12 like, akkor lesz második rész. Ezt így most elmondom, nehogy elfelejtsem a videó végére. Én egyébként remélem tetszik nektek ez a játék. Én nagyon szeretem. Hát remélem, hogy ti is. Ez mi? Na, ilyen még életemben nem történt meg velem. Itt vannak ilyen kis izék. Fejlesztőpontok. Én itt a mérre fogok tenni. Ez azt tudja, hogy több lesz az energy, meg erősebb lesz a kombatod. Most itt nem hajom van. Na de, akkor itt szépen át is úszunk. És itt is lennénk a dzsungelnél, ez a második sziget. Ezt level 10-től lehet elérni. Aki esetleg nem tudná, vagy nem venné észre. Itt, hát ugye a dzsungel alapján majokat kell ölni. És itt ezen a szigeten jelenik meg az első bosszunk, az a gorilla király. Ha megnézzük, akkor level 20-ason lehet felvenni ennek a küldetését. Egyenlőre mi csak majmot tudunk. Viszont ezt itt én megnézem, mivel hogy itt csomóan szoktak hagyni fruitokat, de ahogy látom most nem hagytak. Sajnálatos módon. Pedig jó lenne, de hát most ez van. Ja, és igen, minél erősebb egy ellenfél, annál több XP-t kapsz. Hát a majmok még ezért elég keveset adnak, bár itt még ez soknak tűnhet. Na de akkor... hát igazából... elérem a következő questeket, aztán elérem a következő szintet, ami a 15-ös, aztán talizunk. Na és hát el is értem, igazából nem volt nehéz, mert csak egy questet kellett megcsinálni, csak nem akartam titeket ezzel már untatni.
De akkor menjünk is tovább a gorillákra. Az ott, ami bosszunk, az lesz majd 20-as szinttől. Na hát azért majd meg kell szenvedni. Az egyszer biztos. Hát igazából itt sincsen sok dolgot mutatni, ezért hát ezt is nektek itt tesz. Nos, hát ismételten sikerült elérni a következő questhez való szintet. Ideje akkor felvenni a bosshoz való mi az questet. Ezért ide még mindig nincs. De akkor menjünk. Vegyük is fel. Hát szerintem jó párszor meg fogok halni. Itt az elején még felveszem, de egyébként szerintem ez is így átskippelem majd nektek, mert hát azért nem olyan izgalmas, mint amilyennek tűnik. Gépen is alig birkózok meg vele. Tehát mennyit damage-el? Ezt nem akartam. És igen. Ennyi voltam. Szóval szerintem ezzel titeket. Hát tudjátok, mint most egy darabig untatlak titeket. Érezzétek át, hogy milyen. Jó, sikerült átugrani. Nem érzékelte. Jó, semmi baj. Meghaltam. Viszont most rárakunk mindent a mérre. Jaj, ne csak tudjak bele eleget sebezni. Jó, sikerült. Hát ezt nem pont így terveztem, de ha már így alakult. Jó, igazából azt történt, hogy megölte helyettünk, az segített nekünk. Igen, néha találsz ilyen embereket. Néha. Nagyon néha. Hát szóval, ja, igazából most az lesz, hogy a gorillákat szedek egy gorilla questet, aztán vissza a Gorilla Kinghez, majd az új szigeten jelentkezek. Na hát akkor már nagyba megyek a harmadik szigetünk felé. Sikerült elérni. Az a csobbanás nem tudom mi volt. Ja, de tudom mi volt. Itt is vagyunk. Ide 30-as szinten lehet eljutni, hogyha valaki esetleg nem látná a level 30-at. És akkor itt újabb megerőltető gondok állnak fel, mint például a random játékosok. És ugye a sok erősebb ellenfél, az se utolsó a listán. De meg tudunk birkózni ezzel. És már 3000 dollárt kapunk, és 13.000 XP-t. Azért az már XP, így legalábbis. Szóval azért elég jó ad, de ugye, mint mondtam, minél előrébb haladunk, annál jobban fogunk fejlődni. Szóval, ja. Ez így boldogság. Közben egyébként, mint a, nem tudom, láttátok-e, de feloldottam a Ground Smash-t,
Ez igazából belerúg egy nagyot a földbe. Ez a Ground Smash. Hát úgy igen. Most itt elintézzük ezeket a kalózokat, aztán minden boldogság. Ahogy szokták volt mondani. Jó, közben megcsináltuk az egyik questet. És akkor már nagyba csináljuk a másikat is. Sajnálom előre is, hogyha így nagyon szarul van összevágva. Hát így ezt tudtam kihozni magamból, tegyük hozzá. Én még azért nem vagyok ilyen tapasztalt videós. Próbálom így beszéddel elvinni az időt, de hát ugye kevés sikerrel, na mindegy. És akkor ezt így szépen megcsináljuk, aztán már fel is unlockoljuk a brútokat. Hoppá, ez nem tudom mi volt. Igen, ahogy látjátok, ott a másik játékosnál van katona. Most igen, lehet fegyvert is feloldani. Én speciálisan nem vagyok ilyen nagy katonés meg ilyenek. Én nem szeretem itt a játékban használni őket. Ezről megvan az okom, de hogyha te a képen néz és nem játszottál a játékkal, akkor fingot sincs, hogy miről beszélek, ezzel most nem kezdek bele. Röviden és tömören én inkább a fruitokra megyek rá. Itt az elején a kombatra. Viszont elértük a level 35-öt. Szóval én megköszönöm, ha te ideig eljutottál a videó nézésével. Ne felejtsétek megnyomni a lájkot. Nyugodtan segítettek az algoritmus elleni harcba egy-kettő szép kommenttel. És ugye, ha nem felejtettétek el, akkor 12 like és lesz következő rész. Hát akkor én örültem, hogy itt voltatok. Sziasztok!